Szia, Teodor, mit építesz? Hát jégházat. Jégházat? Igen. Hát és akkor mit csinálsz a jégházza? Hát bebújok a udubába. Bebújsz az udvarba? Mutasd meg, hol az ajtó. Hát igen. Hát menjél be! Mi még nem vettük be. Mit még nem? Még nem vettük be a házikomat, bizony még nem vettük be. De hát tu bebújhatsz egy picit. Bújjál be, gyere ki! Gyere ki! Teodor! Gyere ki!